Sziasztok! Újra itt vagyunk, még mindig 18-as szintűek. Viszont már megcsináltuk a kávézót, az a Starbucks volt, és innen megyünk a Subway-be. Ez a szendvics, ez van szendvics, van ilyen szendvics, meg leves. Meg a cuccok. Úgyhogy meg a cuckok. Oké. Okay. Csináljuk is Sub Solutions. Hát ez nem tudom mennyire értelmes, a Subway az értelmes. A solution az a megoldás jelenti, nem? Igen, az jelenti. Úgyhogy készítünk elő egy kis levest. Azt mondja, hogy tortillás, az aztán komoly íz. Oké, okay. Na szerinted ez Subway-es ez a kialakítás? Nem. Nem voltam még benne, csak kérem. Szerintem nem, kívülről láttam a fórumban. Vagy, ja nem, nem is ott lát, nem tudom akkor. Csinálok egy kis gyümölcsalátát. Te mit készítél? Szendvicset, de uh-huh. Hogy hús, sajt és keks. Ó, na ez már szendvics. Keks. Figyelj. Fúj. Fújka. Az egy igen, kis sajt, egy kis saláta, egy kis tomato, és a kenyér, rosemary bread. Rozmaringos kenyér. Rozmaringos. És ez mennyibe kerül? Ez hány dollár volt? Nem tudom. 1000 forint egy szendvics. Volt két pedig, már is takarítani kell a vécét. Az igen. Az már igen. Na jó. Akkor ez a kétfajta szendvicsom. Van ez az ilyen reggeli, kékszet, ilyen zsemlés. Hogy lehet kékszet rakni a szendvicsom? Hát kérdezz meg. Egg deluxe. Egg, bacon, cheese és biscuit. Hát tényleg. Vagy nem az a teteje, nem? Hogy ilyen igen. Kekszes teteje? Vagy hát az de mi? Olyan fúri. Nem. De amúgy olyan, mint a sajtos pogácsának a teteje, nem? Hát, ha olyan, olyan akkor az jó. Ha olyan, az jó. Az belefér, igaz? Akkor igen. Levest oda is adtam, azt csak elő kell készíteni, hogy legyen. Igen. Ez jó. Az jó bizony. Csak jól csináljuk. Hoppá, rásaör, készítek még cuccokat, hogy türelmesebbek legyenek. Candy cookie. Az nem betű. Kész. Azt mondja a hármasra meg fruit. Azt mondja grapes, apple, strawberry és kiwi. Pont a rush hour-ba kérik itt a durvaságokat. Igen. Vagy ilyen extra sandwich, hogy ilyen minden kér rá. Ja. Mindent is pakoljuk. Na hát az a helyzet, hogy ez ilyen. Tonhalas, na ez biztos nem enné. Te kóstoltad már? A halasot már ettem. Zsófi, de ezek a szendvicsek tényleg extra. Azt mondom, hogy eddig semmi ilyesmi. Nekem volt extra. Bármelyiket kérem, olyan extra, hogy... Ja, hát most ennél nekem is. Csak hogy még nem volt rá se arra, addig nem. Hát addig nem. Na ez végre csak három összetevőből. Mindegyiknek a vége a rosemary bread. Nekem? Na, legalább nem keksz. Mondjuk nekem most nem keksz. Mondjuk oda a hatos, vagyok oda a négyes, a hármast készítem. Roast beef provolone, úr, vagy mi van oda? Tényleg provolone. Láttad ott van? Neked is azt kéri? Igen. Na, hol tartottam, Zsófi, ez így nem jó. Békető. Amit már rátettél, az halvány. Jó, köszi. Kiwi, ez nagyon durca. Inni is isznak. De kész is vagyunk vele. Hoppa, szint lépés. Az ja, mondja, ez hogy mindig azt hiszem, hogy valami pluszot csináltunk. Ezek a különböző felvágottak. Nagyon menő. Jó. Oké, okay, kész volt az első rásaör. Eddig nem rossz. Én már azt meg is csináltam. Ügyes vagy. Van még négy leves, azt még nem kell készítenem. Majd a következő jelentésnél majd csinálok. Meatball, az a fasírt. És tényleg még paradicsom mátásos. Én azt, hogy főzelékbe szoktam. Mi a bajod a főzelékkel? Nem, a főzelékkel nincs, csak paradicsomos pasírt. Ja, hát bocs. Van ilyen. Lettuce, tomato és wheat bread. Oké. Okay. Hát oda kell figyelni ezekre a szendvicsekre. Az biztos. Ha így kéri, akkor így kéri. Hát eddig 59 dollárt szereztünk, az nem. Mit mondasz arra? Nem tudom viszonyítani, hogy eddig milyenek jó. Voltak. Egy új játék, ami kijön, az 60 dollár. Egész nap ennyit se szereztünk kb. Na érkezik a rush hour, oda rakok még egy levest. Olaj. Csirke és potato. Oda rakok egy kis zöld, vagyis egy gyümölcsöt. Na, pulykás sajtos.
Ez ugye teljesen oké. Igen. Ha tudod, adod. Adatta. Meg bacon, cheese, meg biscuit. Kolbászos, sajtos. Pasírtus. Aha. Swiss, az mi? A sajt. Az miért nem mi volt, volt az? Jó? Én nem tudom, Peti, én tényleg úgy értem, hogy kérte. Jó lenne tudni ilyenkor amúgy. Én figyelek extra, mert múltkor én rontottam, azt mondtad. Az nem állapot, hogy én rontok. Lehet nem azt a kenyeret tetted a tetejére, nem? Arra is figyeltem. Arra is? Kérdezik. Mindenre figyeltél? Igen. Hát akkor nem. Nem tudom, majd nézzük vissza, jó? Hát jó, ha megtalálom, hogy mit nyomtál el, majd visszanézem. De nem, hát a felvételem. Hát persze, csak ott is azért elég lehet megtalálni. De biztosan majd megtalálom. Hát akkor az egy jó. Nem baj, a 19-es szintet elértük, már csak pár ember jön még 10 óráig. Aztán kész is vagyunk a szendvicseléssel. Kérnek még leves, azt nem tudom odaadni, mert már csak egy tányérról van. Megint kell felülni egy bádoggal. És addig elmennek. Szomorú lenne. Na meglátjuk. Még egy szendvicset kérnek a tőlem. 10 perc hátra. Kérlek, hát. Elkérték az utolsó levesemet. Hát ez így lett kitalálva. Kész. Most már csak neked kell megválni, hogy elkészüljön az a kis szendvicske. Este 10 órára. Kész. Ja. Na hát az egy közepes volt. Valamit elütöttél szerintem. Semmi baj. Na, de kész vagyunk. Mit kaptunk? 19-es szint. Ez is lett. Lett egy abstrakt kép. Egy páncél? Wow. Ez a páncél, milyen étterem? Mi ez? Hát nem tudom, középkorú valami. Kép. Még egy kép. Bubor. Hoppa! Na, az jó, az jó. És egy bowling. Bowling. Fali dísz. Igen, fali dísz. És okay. Jum 19. Sziasztok. Sziasztok.